Sziasztok! A mai videóban 3D nyomtatott modelleket, figurákat fogunk festeni és gravírozni. Az első modellünk Artorias lesz a Dark Souls világából, vagy ahogy én hívom, a srác, akit 73-szor próbáltam legyőzni, mire végre sikerült. És akkor is csak azért, mert a kutyája nem volt ott. Ő a Dark Souls egyik legikonikusabb karaktere, megjelenése lovagias és méltóságteljes. A játékban a páncélja jellegzetes ezüstös árnyalatú, amely a Wolf Knight set része. Ez az acélpáncél csillogó, mégis ilyen kopottas hatást kelt, ami a dicsőséges múltját és a szomorú végkifejletet mutatja. Vagyis más szavakkal harcolt az Abyss ellen, és hát nem ő nyert. A páncélon korrózió és karcolás nyomok is láthatók, ezek megjelennek itt a modellen. A köpenye szakadt és rojtos, ezt is meg kell valahogy oldanunk, hogy jól nézzen ki a modellen. A köpenyén karmos, vattformájú mintázatok is látszanak, úgy néz ki, mintha a sötétség tépte volna széjjel az anyagot. Vagy csak nagyon gagyi mosógépet használ. A 3D nyomtatás során igyekeztem a legjobb felbontást beállítani, amit csak a nyomtató tud. Ahol kisebb hibák voltak, ott csiszoló szivacsal vagy csiszoló papírral simítottam el a felületet, hát a lovagoknak is kijár egy kis botox, ugyebár. Ezt a mintát egy gravírozási trükkel fogom elkészíteni az X-Tool F1-jel, mert elég bonyolult mintázatról van szó, és annyira azért nem vagyok ügyes, hogy kézzel ráfessem. A trükk lényege, hogy több rétegű festés után néhány réteget legravírozok a felületről, így meg lesz az alapszín, és alatta láthatóvá válik a kigravírozott alapfestés. Először tehát lefestem a köpenyt azzal a színnel, ami a mintaszíne lesz. Jelen esetben ez az ezüst. Hogy jó vastagon befogja, ezért 2-3 rétegben is ráfestem az ezüstöt. Ha már úgy néz ki, mint a nagyi ezüst készlete, na akkor már alakul a dolog. Miután ez megszáradt, jöhet a kék szín, ami a köpeny színe lesz. Ezt sem egy rétegben viszem fel, hanem először a Medium Blue festéket Dark Gunmetal-lal keverem. Ez fogja a köpeny redőiben a sötétkék, árnyékos részeket megadni. A következő lépés a sima középkék lesz, amellyel szintén lefestem az egész köpenyt, de vigyázok, hogy a legbelső részeket már ne világosítsam ki ezzel a színnel. A harmadik szín pedig az Azul Andrea nevű világosabb árnyalat, amellyel az éleket és a legvilágosabban fekvő területeket festem meg. A gravírozáshoz az X-Tool F1-en inkább egy gyengébb beállítást használok, hogy egy menetben azért nem marja le az összes festéket. Inkább több menetben gravírozok, és az egyes menetek között mindig ellenőrzöm, hogy mennyire látszik a kívánt eredmény. Mint amikor tortát sütsz, és folyton ellenőrzöd, hogy na megsült már eléggé? Na hát itt ugyanez a helyzet. Ezen az X-Tool F1-en a főgomb dupla megnyomásával mindig újra lehet futtatni az előző munkamenetet, és amíg nem mozdítom el a modellt, addig bármennyiszer újra lehet dolgozni a felületen. A menetek között, amit változtatok egy kicsit, az a fókusztávolság. Mivel a felület nem egyenletes, hanem akár fél centis hullámok is lehetnek rajta, így fókuszon kívül kerülhetnek bizonyos részek. Tehát a 3-4 menetes gravírozás során mindig változtatok egy kicsit a fókusztávolságon, így a mélyebben fekvő részek is ki lesznek szépen gravírozva. Végül, amikor elégedett vagyok az eredménnyel, akkor ki lehet venni a gépből. Ugyanezt a mintát felviszem a köpeny hátsó részére is. Elég nehéz megfelelő pozícióba elhelyezni így a modellt, de a csiszoló szivacs alátámasztásával sikerül végül is jól elhelyezni.
A láncszoknya alapfestése a már használt sötét színű Dark Gunmetal lesz, amelyre ezüst színnel viszem fel a felső highlight réteget. Ez a Gunmetal egyébként az egyik kedvenc festékem, rengetegszer alkalmaztam már. Ruhára, hajra, fegyverre, vagy más színek sötétítésére, árnyalására remekül használható. Emlékeztek a Gunmetal 50 árnyalata című filmre? Na, ebből én mind az 50-et használtam már. A páncél elemei szintén ezekkel a színekkel készülnek. Az árnyékos részek Gunmetal, a világosak ezüsttel, viszont a páncélokra legfelül nagyon halványan egy kis aranyos réteget is felviszek. Ez ad egy sárgás csillogást a felületnek, amitől nagyon összetett lesz ezeknek az elemeknek a csillogása. Az egész modell alapja egy töredezett, lepusztult mohás kövezetet szimbolizál. A fekete alapfestésre sötét és világos barnával viszem fel a kopott felületnek a hatását, míg a mohát ilyen médium olivaszínnel festem meg. A sötétség füstje először feketével indul, aztán a lilát feketével keverem, és végül rózsaszín lesz a legvilágosabb réteg. Az alap feketére festett aljára szintén az X2 gravírozót hívom segítségül. A Dark Souls felirat kerül ide alulra, és találtam egy remek logót is, ami nagyon jól mutat itt. Ha már egy életre traumatizált a játék, legalább legyen elegánsan aláírva, nem igaz? Gondolkodtam egy You Died feliraton is, de nem akartam sebeket felszaggatni. A mai második projekt az Invincible képregényből Atom Eve karaktere lesz. Ez a modell egy kicsit különbözik a rajzfilmes verziótól, itt nem csak szuperképessége van Eve-nek, hanem plastikai sebésze is. Erre tetoválásokat készítek a gravírozóval, ugyanazzal a technikával, mint Artoriasnál. Az alapszíne fekete, hogy a bőrszínt legravírozva róla előjöjjön a tetoválás színe. Amúgy, ha fekete színben nyomtatom, akkor kicsit egyszerűbb dolgom lett volna, mivel nem kellett volna ennyire pontosan beállítani a paramétereket. De hát miért csináljuk egyszerűen, hogyha lehet bonyolultan is, nem igaz? A tetoválásokhoz a Pinteresten találtam inspirációt, először alma és kígyó motivumokat kerestem, ugye az Eve karaktere miatt. Végül kígyóhajú hidrákat találtam, amelyeket nagyon jól el lehetett helyezni a modell felületén. Így a minták tökéletesen illeszkednek Atom Eve testére. A comb felülete elég domború, ezért ezt is több menetben gravíroztam, többféle fókusztávolsággal.
Ez lett tehát a végeredmény. A lovag, aki nem tudja rendesen használni a mosógépet, és a szuperhősnő, aki másodállásban valószínűleg Instagram influencer. Legközelebb találkozunk, és a Gunmetal legyen veletek!